Sziasztok! Szilveszteri smink 2.0. Mielőtt sminkelni kezdenék, átfújtam az arcomat egy rózsavízzel, egy kis hidratálást gyanánt, illetve kiegészítettem a szemöldökömön a hiányzó kis lyukakat egy golden rózos szemöldök ceruzával. Egyébként a termékneveket majd fel fogom ide a képernyő aljára nektek írni. Miután ezt abszolváltam, gyorsan beállítgattam a szálakat egy NYX-es zselével. Egyébként ez az egyik kedvenc szemöldökformázó termékem, viszont itt nem nagyon lehet Marokkóban kapni, úgyhogy otthon mindenképpen kell egy újat szereznem. A foltokat és a kisebb pattanásokat egy kamuflás korrektorral picit lefettem, illetve eldolgoztam az ujjammal, hogy ne legyenek ilyen foltok, hiszen az át tud ütni akár az alapozó alól, és hát nyilván azt nem szeretnénk, hogyha ilyen fehér pacák lennének a fejünkön. Egy matt alapozót használtam, a Catrice-nek, de majd a pontos nevét nem tudom fejbe, de ide írom nektek a videó alá. Egyébként, ha jól tudom, ezt az alapozót már nem lehet Magyarországon kapni, viszont nálunk még Marokkóban értékesítik. Nem akartam egy ilyen nagyon vastag fedésű alapozót feltenni, úgyhogy ez most így pont jó volt nekem. Közepes fedése van, elfedte a kisebb bőrhibákat, ennél több nekem most nem kellett, szerintem egy alkalmi sminkhez ez még úgy belefér. És amire nagyon figyeltem, hogy nagyon alaposan legyen eldolgozva, és szépen bedolgoznom az ecsettel az alapozót a bőrömbe, hogy ne maradjanak foltok, szépen el legyen oszlatva az anyag, és minél természetesebb hatása legyen, de azért, amit kell, azt elfedje az arcomon, és hát nem utolsó sorban, hogy semmi részt ne hagyjak ki, hiszen az nagyon csúnyán tud kinézni, hogyha egy alapozó nincs az ember arcán szépen eldolgozva, esetleg kihagy részeket, és ilyenkor én mindig akár kétszer-háromszor még az üres ecsettel áttapicskolom az arcomat, hogy biztos, ami biztos el legyen szépen dolgozva az alapozó. Korrektornak a kedvenc Catrice-es kamuflás korrektoromat használom. Már nagyon régóta, szerintem majdnem egész évben ezt a korrektort használtam. Valamiért ez most nálam egy ilyen nagy kedvenc lett, és ami külön plusz pont, hogy ez egyáltalán nem irritálja a szememet, mert sajnos nagyon sok korrektor, nem tudom miért, lehet, hogy az alkoholtartalma, vagy valamilyen anyagot tartalmaz, ami miatt nagyon gyakran bekönnyezi a korrektoroktól a szemem. Ennél viszont nincs ez a probléma, úgyhogy ennek kifejezetten örülök, és hát ráadásul ez egy olcsó termék. Különösebben nincs nagy fedése, inkább olyan közepes fedésnek mondanám, viszont szerintem így nincs most divatban az, hogy ilyen nagyon vastag termékeket rakjon fel az ember, most inkább az ilyen clean girl make-up fele haladunk. Itt az Essence-nek ez a kis puffnis kontúrsztikjét használtam. Nekem nem lett túl nagy kedvencem ez a termék, igaz, most próbálom ki talán másodjára vagy harmadjára. Az alapból ugye bronzerként van feltüntetve, viszont ez egy ilyen szürkés-barna árnyalat, tehát inkább kontúrnak felel meg, viszont még nem jöttem rá igazándiból, hogy lehet szépen eloszlatni, tehát nekem kicsit foltos, illetve úgy néz ki az arcom, mintha koszos lennék, úgyhogy ebből adódóan elővettem a Primarkos hasonló ilyen kis puffnis fejű bronzer terméket, és azzal sokkal szebb eredményt el tudtam érni. És egyébként a Primarkos, ha jól emlékszem, olcsóbb is volt, mert a Primarkos az 1100 forint, és szerintem az Essence-es egy picivel többbe kerül. Viszont az Essence-esnek ilyen nagyon finom cukorkás illata van, és pont is sminkelés közben elgondolkodtam rajta, hogy hát valószínűleg ezt a terméket ezt nem feltétlenül
nekem találták fel, vagy az én korosztályomnak, hanem lehet, hogy inkább ilyen nagyon fiatal leányzóknak, akik még most kísérleteznek a sminkeléssel, és még nem feltétlenül olyan elvárásai vannak egy termékkel szemben, mint mondjuk nekem. Bár én nagyon szeretek drogériás termékeket is vásárolni, szintén eszences pirosítót használtam, ez viszont egy elég jó termék. Úgyhogy ezt abszolút tudom nektek ajánlani, és ez is egy ilyen 1000, egy néhány száz forint, de majd megnézem nektek az árát is pontosan, hogy most mennyibe kerül. Illetve ezt most még ezeket a termékeket, javarészt, amiket használtam, ezeket még most is értékesítik, talán egy-két kivétellel, de azt majd mondom nektek, hogyha esetleg használtam olyan terméket, amit nem lehet már megkapni, hogy azt ne is keressétek. Tudom, igyekszem olyan termékeket mutogatni, amiket még meg lehet venni, de sajnos nem mindig sikerül. A Burjois-nak a bronzerét vittem fel, illetve ezzel fixáltam a krémes kontúrt. Nekem picit vegyes érzéseim vannak ezzel a termékkel kapcsolatosan, mert egyébként nagyon szeretném, viszont az egy problémám van vele, hogy eléggé ilyen narancssárgás a bőrömön, és hát sajnos, mivel nagyon fehér bőröm van, ezért sok esetben járok így bronzosító termékekkel, hogy ilyen répaszínű, meg ilyen narancssárgás színe lesz az arcomon, viszont maga a kiszerelése a terméknek, és ahogy el lehet dolgozni, nagyon szépen el lehet satírozni az arcon, szépen össze lehet dolgozni vele a sminket, emiatt egyébként nagyon tetszik. Lehet, hogy ki kéne próbálnom esetleg egy másik árnyalatát is, és hát ezen gondolkodom, hogy esetleg egy más árnyalatban még meg fogom vásárolni. Ezután arra jutottam, hogy még egy picit a bronzosításomat szeretném az arcomon extrázni, és a NYX-nek az új kontúr termékét is felvittem egy picit, illetve ezt a kis Catrice-es Duo highlighter és pirosító terméket használtam. Hát amit látjátok, ez egy brutálisan pigmentált termék. Épp hogy csak egyszer beleérintettem az ecsetnek a hegyét, és hát egy ilyen jó nagy folt lett az arcomon, viszont nagyon szépen el lehet dolgozni, tehát nem kell megijedni, orvosolható ilyen esetben a probléma, ahogy láthatjátok a videóban, ez nekem is sikerült, bár így hirtelen megijedtem, hogy húha, és nekem ez a szín is nagyon tetszik. Viszont ebbe a kis palettába a highlighter az nekem nem annyira jött be, az szerintem egy nagyon visszafogott, finom highlighter, ami hát nem az én kedvencem. Viszont az új kedvencem, amit itt mutattam nektek, ez a Primarkos rózsaszín baking puder, hát ez nekem hatalmas szerelmem lett. Én ebbe teljesen beleszerettem ebbe a termékbe. Nem tudom, hogy drogériában most lehet-e nálunk hasonlót kapni. Én ahogy így az interneten nézegettem, talán a Trendy Top-nak, vagy a Rival Loves Me-nak van hasonló terméke, viszont ebben lehet, hogy ti tájékozottabbak vagytok, mivel nálunk nincsen se DM, se Rossmann, így annyira nem vagyok teljes mértékig képben, hogy otthon milyen termékeket lehet nálunk megvásárolni. És hát én már a koromból kifolyólag abba a kategóriába tartozom, akinek már annyira nem áll jól, hogyha bakingel, így 35 éves már elmúltam, viszont ezzel a termékkel tudok bakingelni az arcomon, mert szép lesz, és tényleg nagyon szép lesz tőle a bőröm. Az összhatása, ezt nem tudom nektek szebben elmagyarázni, de szerintem azért a videó is valamennyire visszaadja, és ti is láthatjátok, hogy ez így tényleg jó tud. Na, és hát az egyik kedvenc highlighteremet használtam, örök kedvenc a Catrice-nak ez a highlightere.
itt most kicsit megvágtam a videót, de egyébként a 0,10-es és a 0,20-as árnyalatot is használtam, egymásra felvéve. Nekem ez az all-time favorit termékem. Egyébként látszik is a csomagoláson, hogy hát ezt azért tényleg használom, és nálam ez konkrétan a high-end highlightereket is veri torony magasan, és nagyon-nagyon gyakran használom. A szememre a jól megszokott kis bázisomat vittem fel. Ha jól emlékszem, ez flormáros termék, de majd biztos, ami biztos, minden terméknek majd ide fogom nektek írni a nevét és az árnyalatát, mert nem vagyok benne biztos, hogy mindent jól mondok most nektek. Ebbe már nem vagyok annyira biztos, hogy ezt a terméket újra venném. Egyébként egy jó személybázis, viszont nekem vannak más kedvenceim. Egyébként a P. de azt nem tudom ide megrendelni. Ha drogériásat akarnék venni jó áron, akkor ezt használnám. És hát úgy döntöttem, hogy ennek a Catrice-es Szörnyel a defrászos palettának adok még egy lehetőséget, mert amikor először próbáltam, alapjáraton nem használtam túl sokszor, talán 2-szer, akkor annyira nem tetszett. Viszont most, gyerekek, minden negatív véleményemet eloszlatta. Ugyanis most teljesen máshogy használtam benne a színeket, és kellemesen csalódtam egyébként, de majd mondom nektek útközben, hogy miért. Az első szín, amit felvittem a szememre, lényegében egy ilyen félkörsatírt készítek, egy körsatíros smink lesz a végeredmény. Egy ilyen halvány barnás szürkés színt vittem fel háttérszínnek, amit szépen elsatírozgattam. Ezzel egyfajta keretet adtam a szemsminkemnek. Egyébként egy ilyen smoky, kicsit füstös szemsminket fogok elkészíteni, különböző fényes, glitteres színekkel, semmi extra, de nekem valamiért ez az igazi szilveszter is. Még nem tudom miért, nekem a karácsony az aranyfényes színekről szól, vagy glitterekről, és a szilveszter az pedig inkább az ilyen fekete szmoki, sötét szürke, szürke szmoki, és inkább az ezüstösebb vonalról. Nem tudom miért, valamiért ez így maradt meg nálam. És ezt a színt egy sötétebb szürkével kezdtem el bemélyíteni, és hát már itt is egyébként kellemesen csalódtam, mert valami, nem tudom miért, vissza kell néznem majd az előző videót, amikor ezt a palettát használtam, mert szerintem én ezt egy másik bázissal próbálgattam, és ha jól emlékszem, akkor nem tetszett. Akkor olyan nehezen tudtam a színeket satírozni, hát most sokkal több, vagyis pontosabban sokkal könnyebb dolgom volt, és nem tudom miért, de most teljesen pozitív volt a véleményem a palettáról. Az biztos, hogy sokkal több munkát igényel a színeknek az elsatírozása, vagy összesatírozása, mint mondjuk egy másik, akár high-end, vagy professzionális palettánál, de ez egy drogériás paletta, tehát nyilván ezért a pénzért nem feltétlenül várhatjuk el ugyanazt a szintet. Ahhoz képest szerintem drogériás viszonylatban összehasonlítva más drogériás szemhéjfestékpalettákkal szerintem egy picivel jobb. De most így kb. Harmadjára használtam, most kell azt mondom, hogy kezdek rájönni, hogy hogyan kell használni a palettát, és hozzá kell tennem, hogy általánosságban az ilyen füstös szemsminkeknél, főleg, hogyha sötét szürkét használunk, vagy akár feketét, annak az összedolgozása, összesatírozása, tényleg, hogy szépen kinézzen, ne legyenek ilyen csúnya foltos részek.
szerintem sokkal több vagy sokkal több időt igényel, mint mondjuk egy bármilyen más színnek, vagy típusú sminknek az elkészítése. Na, de közben folytassuk, hogy mi történik a sminkkel. Egy nagyon sötét, szürke árnyalatot vittem fel a külső vébe és a mélyítő vonalamba. Gyakorlatilag egy ilyen füstös szemfestést próbáltam kialakítani. Elég jól építgethető volt egyébként a szín, de hát amúgy rohadtul porzik a paletta, de azt, hogy mennyire porzik a paletta, arra nem tudok igazán haragudni vagy mérges lenni, mert nagyon drága palettáknál is előfordul az, hogy irtózatosan porzik, ami viszont szerintem sokkal gázabb. Amikor egy ilyen füstös szemsminket készít az ember, akkor nagyon oda kell figyelni arra, hogy tényleg szépen össze legyenek satírozva a színek, ne legyenek éles vonalak a sminkben, mert főleg, hogyha szinte majdnem fekete ez a szín, amit én is használok, ilyen esetben nagyon látszik és nagyon csúnya, hogyha nincs szépen eldolgozva, úgyhogy erre tényleg áldozatok időt. És ami most így hirtelen eszembe jutott, hogy eddig ezt a palettát glitter primer, glitter ragasztó nélkül használtam. És gyorsan, mielőtt felvittem volna a glitter ragasztót, még egy picit kitisztogattam a szemhéjam, a mozgó szemhéjam középső részét, előső és középső részét, de csak így újjal korrektort feltapogattam, semmi extra, és erre vittem fel szintén új beggyel a szemhéjamba tapogatva egy NYX-es glitterragasztót, és arra kezdtem el ezeket a nagyon fényes, glitteres színeket bele tapogatni a szemhéjamra, és hát gyönyörű szépen nézett ki. Nem adja vissza egyébként a videó, mert élőben sokkal-sokkal szebb volt, és én őszinte leszek, én most nagyon meglepődtem, és nagyon elégedett voltam vele. Menet közben azért egy-két helyen még visszaerősítettem a színre, biztos, ami biztos alapon, de én azt gondolom, hogy ez a smink most sokkal szebb lett, mint az előző kettő, amit ezzel a palettával készítettem. Egyébként gondolkodom rajta, hogy a Hudának a Grunge palettája, azt szerintem nagyon hasonló színeket tartalmaz, és lehet, hogy fogok majd készíteni egy ilyen összehasonlító videót, bár őszintén szóval még nem csekkoltam le, hogy ténylegesen van-e hasonlóság, mert most lehet, hogy csak az én fejemben létezik ez a hasonlóság. Most már szinte az utolsó lépéseknél járok a sminkben, így gyakorlatilag annyi történt, hogy a sötét szürke színtől kezdve a világos szürkéig három vagy négy különböző szürke színt feltapogattam az új begyemmel a mozgó szemhéjamra, és egy nagyon picit összesatírozgattam, elsatíroztam a színeket, és nekem nagyon tetszett a végeredmény. Nem azt mondom, hogy életem legjobb palettájáról van szó, de drasztikusan jobb a véleményem. Most már így azt hiszem harmadjára vagy negyedjére használtam most a palettát. Most már sokkal jobban vélekedek, és ezért is van az, hogy sokszor többször kell egy terméket próbálgatni, tesztelgetni, hogy igazán releváns véleményt tudjon mondani az ember róla, hiszen előfordulhat, hogy tesztelgetni kell az adott terméket, ki kell ismerni a tulajdonságait, és volt olyan is, hogy mondjuk egy termék elsőre nagyon tetszett, és amikor elkezdtem többször használni, próbálgatni, akkor viszont teljesen megváltozott a véleményem, és már nem volt jó, vagy nem működött rajtam annyira jól. Ez nagyon vegyes, illetve én azt is észrevettem, hogy vannak tipikusan olyan termékek, amik mondjuk ősszel, télen, amikor kicsit hidegebb az idő, vagy nem annyira zsíros, olajos a bőröm, akkor sokkal jobban működnek,
vagy nyáron a melegbe jobban szeretem az adott terméket használni. Szóval nagyon sok esetben még ilyen dolgok is befolyásolják, hogy az ember mennyire tud boldogulni egy-egy termékkel. Gyorsan kihúztam egyébként az alsó és a felső vízvonalamat egy Maybelline-es fekete szemceruzával. Egyébként mindig elfelejtem, hogy ezt sminkelés előtt kellene megejteni, mert sokkal kényelmesebb, és akkor nem tapicskolja az ember össze a szemsminkjét. Itt éppen használhattam volna Gainliner-t is, de valamiért most ez a fekete szemceruza esett kézre, és egyből rögtön el is satíroztam egy picit a szempillatövembe, hogy ne száradjon meg, mert ez a Maybelline-es szemceruza nagyon gyorsan megszárad, és utána már nem igazán lehet elsatírozni, és ebbe egy világos barna árnyalatot belesatíroztam a szélébe, ugyanazt a világos barnát, amivel kezdtem a sminkemet, és még a legvégén a legsötétebb szürkéből rámentem a szempillatövemre, lényegében ezzel fixáltam a szemceruzát, és még egy picikét meg fogjuk extrázni a szemsminkünket, ugyanis van nekem 2 drogériás pigmentem, amit sajnos már nem értékesítenek, ez biztos, mert ezek ilyen limitált, talán ilyen karácsonyi, téli kollekciók voltak, és hát ezeket már nem tudjátok sajnos megvenni, viszont a NYX-nek nagyon jó pigmentjei, glitterei vannak, amik szerintem nagyon jó árban beszerezhetők, és tényleg csodaszépek, úgyhogy azokat abszolút tudom alternatívaként ajánlani nektek, és ugye a Rossmannnak a polcain találjátok meg, illetve webáruházakból tudjátok megrendelni. Úgyhogy az alsó szemhéjam belső részére, a szemzughoz egy ilyen világos, szürkés pigmentet vittem fel, és a belső szemzughoz teljesen közel egy nagyon pici, ilyen fehéres, jeges pigmentet, de itt egyébként el is követtem egy hibát, mert elfelejtettem a glitterragasztóból felvinni. Érdemes ilyenkor is egy nagyon picit előtte, akár egy fülpiszkálóval, vagy bármivel, kis ecsettel egy kis glitterragasztót felvinni, és abba belenyomogatni a színt, mert nekem elég rendesen le is hullott a pigment, és tiszta csillámpor volt a fejem. Itt mutattam nektek, hogy kiegészítettem a sminket egy másik palettával, egy Revolution-os, emlékszem Flawless nevű palettából a fehéret, és ezt pedig a belső szemzugomba vittem fel, egy kicsit így kinyitni a tekintetemet, és ezt dolgoztam össze a felső szürke színnel. És itt mutatom, hogy egy tusvonalnak a megrajzolásával próbálkoztam. Hát túl sok minden nem látszódott, mert elég sötétre készítettem el a sminket. Egyébként ez egy Catrice-es, tusos, filces szemtus. Jó, ezt most jól megaszontam, tehát ez egy filces szemhéjtus. És nem szeretem, abszolút nem szeretem ezt a terméket, úgyhogy nem is tudom nektek ajánlani. És igazából még annyit csináltam, hogy a külső V-nél egy picit a széleket korrektorral, de már csak ami az ecsetem maradt, kicsit kiéleztem, kitisztogattam, hogy még szebb legyen a szemsminkem, és most jöttem rá egyébként, hogy nem kontúroztam meg a nózimat, úgyhogy azt még gyorsan megcsináltam, és már csak a szám van, és készen is vagyunk a sminkkel. Egy sötét barna golden rózos ajakkontúr ceruzával körberajzoltam az ajkaimat,
És egy nagyon picit egyébként ecsettel el is satíroztam, hogy ne legyen ilyen nagyon éles körvonala. És nagyon sokat gondolkodtam, hogy milyen rúst kéne, vagy milyen szint kéne az ajkaimra felvinni ehhez a szemsminkhez, mert általában nekem ez a barnás nude a komfortzónám, viszont úgy gondoltam, hogy mi lenne, ha kipróbálnék egy rózsaszínesebb pink árnyalatot, és szerintem jól tettem, hogy erre esett a választásom, mert kifejezetten összhangba hozta szerintem a szemsminket, mert ugye azért a szememen inkább hidegebb árnyalatokat használtam, ami egy kicsit ilyen komorabb, démoni tekintetet eredményezett, és szerintem ez a kicsit ilyen rózsaszínesebb, egyébként egy burzsóá rúzs, talán egy picit így megtöltötte jobban élettel az arcomat, bár ez lehet, hogy csak az én véleményem. Nem nagyon szoktam így sminkelni, vagy nem nagyon szoktam ilyen színű rúzsokat használni. Írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek mennyire sikerült jól, vagy mennyire találtam el ezt a szájkombót. Nekem tetszik egyébként, én el tudnám képzelni, hogy hordom akár hétköznapokban is, hát nyilván a szemsminket az nem, az abszolút egy ilyen bulis, szilveszteri alkalmi smink. Az aktuális kedvenc szempillaspirálomat vittem fel, ami szintén egy golden rózos. Egyébként most jöttem rá, hogy igazániból annyira kiszelektáltam a szempillaspirálljaimat, hogy lassan ideje elindulnom és beszerezni néhány újat. És nyilván, mivel ez egy drámaibb smink, ehhez azért szerintem jól mutat, hogyha felrak az ember egy műszempillát, úgyhogy az újonnan beszerzett Essence műszempillát dobtam fel, ami picit egy ilyen cicásabb szempilla. Nem az a nagyon nagy, de nekem tetszik. Én ezt a fajta műszempillát szeretem egyébként a legjobban, ami picit ilyen cicásabb szemet kölcsönöz. Egyébként nem vagyok túlzottan műszempilla párti, de vannak sminkek, amihez szerintem kifejezetten jól néz ki. És itt mutatom nektek az én kis trükkömet, hogy én a végén, amikor felragasztom a pillát, mindig egy picit szemöldök csipesszel összenyomkodom a végeit, és akkor itt tényleg összesimul a saját szempillámmal, és hát el is készültünk a sminkkel. Remélem tetszett a videó, és legyen szép napotok!